Sziasztok gyerekek! Torvald Detlefsennek van egy nagyon jó könyve, az a címe, hogy Sors mint esély, eredendő tudás a teljességről, nagyszerű könyv, hát mit mondjak nektek, 14-szer olvastam végig, és most a szerelmemmel újraolvassuk, és benne az asztrológia kapcsán magyarázza el a horizontális és a vertikális gondolkodás vagy megközelítés mód közötti különbséget, ugyanis amíg a horizontális gondolkodás a sokféleséget veszi szemügyre, hogy milyen sokféleség van a világban, addig a vertikális gondolkodás a sokféleségben megmutatkozó egységet, azaz analógiákat veszi figyelembe, és ennek alapján hívja fel a figyelmünket, hogy a világban, a teremtésben ős principiumok jelennek meg, és azoknak csak az egyik lehetséges vizsgálati színhelye az égbolt. Ugye az ókori Rómában végeztek ilyen jóslást és ilyen megfigyelést, például csirkebelekből is, azokból is tudtak valamire következtetni, hiszen ugye a Hermes Trismegistos törvénye alapján, ami fent, az lent, tehát az analógia a sokféleségnek több szintjén is megtapasztalható, akár az égen, akár az állatvilágban, akár a növényvilágban, vagy akár az emberi világban. És ugye ezzel a bevezetővel vezetném föl azt, hogy tegnap volt, ma reggel az interneten egy nagyon érdekes hírt olvastam, és a hír arról szólt, hogy a méheket valami nagy veszély fenyegeti. Amerikából indult, ugye ez is érdekes, Amerikából indult, hogy a méheket egy parazita fenyegeti, amelyek ugye betelepszenek a méheknek a testébe, és a méheknek az életnedveit kiszívják, és végül elpusztítják őket. Ennyi a hír. És ugye ebből, ha az ember egy kicsit belegondol, akkor már is látja, hogy mi az az ősprincípium, vagy mi az az ősprincípium kettős, amiknek a találkozása megfigyelhető az állatvilágban, aztán megfigyelhető a Földön is, hogy honnan indul és honnan terjed tovább, és ugye föl lehet fedezni hát a köztünk emberek között is, hiszen a méh, a szorgalom, a gyűjtögetésnek az analógiája, akik ugye időt, pénzt, fáradtságot nem kimélve gyűjtögetik a virágport, szorgalmasan összeszedik a ebből lévő méhpempő, vagy minek hívják, és ugye ezzel etetik a kicsinyeiket, szervezett városokat építenek, amit ugye kaptárnak, vagy nem tudom minek hívunk, és ott mindenkinek megvan a szerepe, és mindenki a nagy egészért, a méh család létezéséért dolgozik, és ezekbe a szorgalmas szervezett közösségekbe befurakodnak ezek a paraziták, és ezek bemennek a testükbe, és ott kis lyukat fúrnak, és szívják a nedvüket. Hát szóval egy szörnyűséges dolog. Ráadásul ez a jelenség ugye a méhek elpusztulásához vezethet, és tágabbról, hogyha ugye a méheket fogjuk föl, csak a világnak, a méhek világának kipusztulásához vezet. Na most nem kell hozzá sok, csak egy kis nyitott szem, hogy észrevegyük a világunkban, hogy ma tulajdonképpen ezek az ős principiumok találkoznak egymással. Egyrészt vannak még mindig olyan elszántak és güzük, akik azt mondják, hogy én teszem a kötelességemet és dolgozok, és akkor vannak, akik így mutogatnak rájuk, hiszen azt mondják, hogy ugyan már hát tőzs, de hát szerencsejáték, hogy umbuldák, simliskedések, okosságok, ugye, mert már ezt már kifejezetten ezt a parazita élősködő életmódot már hogy annyira
idealizáljuk, és annyira pozitív színekbe tüntetjük föl, hogy azt mondjuk, hogy okosság az, és szociálisan unintelligens, aki nem tud legalább háromféle trükköt, hogy hogyan éljen meg munkanélkül, és ráadásul jobban, mint az, aki dolgozik, mert aki dolgozik, az nem ér rá pénzt keresni. Tehát nagyon fontos, hogy nyitott szemmel járjunk a világban, és lássuk meg azt, hogyha valami az állatvilág vagy a növényvilág szintjén ugye megtapasztalható, abból az egész világban végbe menő jelenségekre következtethetünk. És véletlenül se gondolja bárki, hogy az a feladat, hogy most keresztes háborút kell hirdetni a paraziták ellen, és ugye nagy gezaról pöfföket nyomni rájuk, és hogy szegény jó kis méhek, és a méhek a jók, és a paraziták a rosszak. A feladatunk annyi, hogy a szemünk fölnyíljon, és a tudatunk tiszta legyen, és lássuk a valóságot. Sziasztok gyerekek! Hello!